Tavaszillató jó napot kívánok! Szeretettel köszöntök mindenkit a Szeged a Mindenem hírportál podcastjében, Tuss Kárpál vagyok. Folytatjuk a beszélgetést Dallos Mónika preventorral. Sokan nevezik a zöldszemű szörnynek azt a témát, amiről ma beszélgetünk. Szép napot, kedves Mónika! Szervusz Árpi, és vidám napot kívánok én is a hallgatóknak! A féltékenység lenne az, ami számtalan kapcsolatot megmérgez szerte a világon. Az ember egy igen kreatív lény, emiatt úgy sejtem, hogy alapos indokkal használják a féltékenységre a szörnyeteg metaforát. Pontosan. Megalapozott tények miatt társították ezt a szimbólumot ehhez a magatartáshoz. A legtöbb ember akár a saját bőrén tapasztalta, miféle viselkedéseket foglal magába a féltékenység. Igen, nekem is volt egy olyan nő az életemben, aki minduntalan csak attól félt, hogy elveszít engem, és ezzel hát sajnos kihozott a sodromból. Megértelek, Árpi. Nekem is volt, és ráadásul legelső komolyabb párkapcsolatom nem olyan gyerekszerelem jellegű, amiben sajnos a féltékenység volt az úr. Képzeld, egyszer elmentem a csajokkal a Jatéba bulizni, nagyon szolid volt a megjelenésem. Az akkori partnerem annyira nem bírta azt, hogy nélküle bulizok, hogy még aznap éjjel hazautazott Pestről. Csak pislogtam, mert nem értettem, hogy mi szükség volt erre, hisz így másnap nem ment be az egyetemre. Monika, és ezzel vagy az ehhez hasonló reakciókkal mit érnek el, vagy mit akarnak elérni a féltékeny típusú emberek? Nos, pont nem azt, mint amit szeretnének. A nem féltékeny felek ezt a reakciót támadásnak vélhetik, és azt feltételezhetik, hogy a párjuk nem bízik bennük, emiatt aztán inkább eltávolodhatnak egymástól. Tehát hiányzik a kapcsolat egy alapeleme, a bizalom, ha jól értelek. Mielőtt válaszolok a kérdésedre, hadd tegyek fel egy kérdést. Rendben van, figyelek. Szerinted, Árpi, mi az alapja, mi az érzelmi alapja a féltékenységgel átitatott párkapcsolatnak? Monika, neked mindig jó kérdéseid vannak. Hát szerintem több dolog is kiválthatja ezt. Egy kapcsolat alapja a bizalom. Aha. Ha ez nincs meg, elkezdünk fantáziálni, így nagyon gyorsan kialakul a féltékenység. A másik kérdés, hogy mi abban a szituációban hogyan viselkednénk. Ha valaki kételkedik önmagában, akkor előfordul, hogy meginog, és ezt a bizonytalanságot rávetíti a kapcsolatra. Pontosan. A bizonytalanság és a kétség mögött pedig a félelem húzódik meg mindig. Igen, hiszen az egyik volt párom, és a félelme miatt viselkedett úgy, ahogy. Maga a jelenség leírása is előrevetíti ezt az érzést és tudatállapotot, mert tartalmazza a félt igét, vagyis a féltő magatartást. Jól gondolom, hogy ezek az emberek attól tartanak a leginkább, hogy elveszítik a párjukat? Én inkább ezt úgy fogalmaznám, hogy a kapcsolat elvesztésétől félnek. Tavaly egy teljes adáson keresztül beszélgettünk a félelemről, akkor felsoroltam, mi a 6 legáltalánosabb félelem, és mit lehet tenni azért, hogy boldogulni tudjunk ezzel a kellemetlen érzelemmel. A kapcsolat elvesztésétől való félelemmel teli gondolatokat is jelent, ami hosszú távon paranoiává terebélyesedhet. Emellett a féltékenység krónikusan magas stressz szinthez vezethet, amiről ugyancsak beszélgettünk már, és érintettük azt is, milyen hatást gyakorolnak a testünkre ezek a tudatállapotok. Igen, ezekre én is emlékszem. Tehát féltékenység esetén is a félelemmel kell megküzdenie annak, aki olyan nagyon ragaszkodik a párjához. Így van, ahogy mondod. Az elhagyatástól való félelem a szerelmi kapcsolatokban annak az érzésnek a felnőttkori változata, amit gyerekkorunkban éreztünk, amikor belehaltunk volna, ha elhagynak. Sajnos a felnőttek közül sokan hiszik azt, hogy meghal a lelkük, ha valaki, akivel szoros kapcsolatban vannak, elhagyja őket. Ám ez csak egy hazugság, ami elfedi az igazságot. A helyzet az, hogy a félelem mellé még az alacsony önértékelés is hozzáadódik, ami húzza magával a kis önbizalmat és a kételkedést is. Tehát a féltékeny típusú emberek valójában nincsenek olyan nagyon jól önmagukkal, mert a félelem az alapérzelmük, ami mellé még hozzájön az önértékelés, zavar és az önbizalom hiány is. Ezek miatt frusztráció is kialakulhat bennük, ami akár agresszivitás formájában is jelentkezhet.
Ezek a kellemetlen érzések oda vezethetnek, hogy kontrollt akarnak gyakorolni a párjuk felett, vagy bizonyos élethelyzetek felett. Agresszív magatartást is okozhat a féltékenység. Mire gondolsz? Melyik párkapcsolati tevékenység mögött húzódhat meg a féltékenység, mint ok? Nagyon jó kérdés, köszönöm, Árpi. Igazad van, jó, ha erről is beszélgetünk. Biztos te is, és a hallgatók közül is jó páran hallottak, vagy akár tapasztalták is, hogy a párjuk birtokolni akarja őt. Ezt a magatartást akár a féltékenység is okozhatja. Emellett azok a személyek, akik nem bíznak, képesek arra, hogy utána küldjenek valakit a párjuknak, aki ellenőrzi, hogy valóban azzal a személlyel találkozik-e, mint akit mondott, vagy arra a helyre megye el, amit mondott a féltékeny párjának. Vagy akár súlyos esetben képesek feltörni párjuk különböző közösségi média felületén létrehozott fiókjait, hogy átolvassák a leveleket. Ellenőrizni akarnak és igazolni akarják a gyanújukat. Ezek után nagyon érdekel, hogy azok az emberek, akik ezzel a nehézségekkel élik le az életüket, mit tehetnek? Hogyan tudják felszabadítani magukat alól? Ha hallgatóként magadra ismertél, akkor a következő javaslataim neked szólnak. Először is érdemes gatyába rázni az önbizalmat és az önértékeléssel együtt, amihez az Egy eszencia, amivel haladni tudsz az életedben című beszélgetésünkben 3 darab önfejlesztő gyakorlatot is találsz. Plusz a Kivezető út a szorongások labirintusából nevet viselő adásunk is hasznos lehet a számodra, ahol szerintem igazán részletesen meg tudsz ismerkedni ezzel az állapottal. Ebben az adásban 5 olyan javaslatot, vagy inkább lépést vázoltam föl, amelyekkel szerintem igazán hatékonyan tudod kezelni a szorongásodat. Plusz akkor már az erőforrás aktivitás is hasznos lehet, amiről ugyancsak beszélgettünk már. Annak az adásnak az Így találj rá az erőforrásodra címet adtuk. Köszönöm, Árpi, a kiegészítésed. Ezeken túl megosztok még veletek 2 lépést, amit az egyéni beszélgetések során is mindig át szoktunk beszélni az engem felkeresőkkel. Tehát arra kérlek, hogy lépj egyet hátra, és szemléld külső megfigyelőként a párkapcsolatod. Vedd észre, hogy a párod milyen módon kedveskedik neked, hogyan fejezi ki a szeretetét, és emlékeztesd magad egy nagyon fontos dologra, ő téged választott. Téged választott párjának, is tud, hogy a szeretet szorosabb és mélyebb érzelmi köteléket tud kialakítani köztetek, mint a félelem. A második lépés a bizalomról szól. Arra kérlek, hogy szavazz bizalmat a párkapcsolatodnak, ezzel együtt a partnerednek és saját magadnak is. Tisztában vagyok azzal, hogy a bizalom adása nem megy olyan könnyen. Mégis arra kérlek, hogy saját magad, a párod és a köztetek lévő kapcsolat érdekében engedd el a kétséged, és adj teret magadban a bizalomnak. Gondold végig, hogy mik azok a pillanatok, amik érdemessé teszik a párod, és a kapcsolatotokat arra, hogy megtanulj bízni. Azt gondolom, hogy mind a 2 lépés hasznos lehet azok számára is, akik egyébként nem féltékenyek. Én is ebben bízom. Azt gondolná az ember, hogy ez a 2 lépés marha egyszerű, közben pedig dehogy is. Hiszen ha valakinek a félelem szövi át a gondolatait, az a saját szorongásainak, illetve félelmeinek harapja. Felszabadulni ez alól a béklyó alól pedig segítség nélkül nem biztos, hogy olyan könnyű. El tudom hinni, Mónika. Az a kérdés merült fel bennem, hogy azok a felek, akiknek a kedvese féltékenykedik, ők mit tudnak tenni? Hogyan kezeljék a jeleneteket vagy a konfliktusokat? Jó ez a kérdés, Árpi. Nekik is 2 módszert hoztam. De jó, csupa fül vagyok. Először is nagyon fontosnak tartom az őszintességet. Szerintem enélkül nem tud működni egy párkapcsolat. Ez az érték része az érzelmi fejlettségnek is, amiről pedig a párkapcsolati pillérek témájú adásunk szólt. Ha a kedvesed féltékenykedik, akkor azt javaslom, hogy ülj le vele és mondd el neki, hogy a magatartása milyen hatást gyakorol rád. Foglald neki össze, hogyan érzed magad, amikor például jelenetet rendez, amiért más hölgyekkel vagy urakkal is beszélsz. Mondd el neki, milyen gondolatai támadnak, és azt is rajzold fel elé, hogy szerinted ennek mi lehet a hosszú távú következménye. Ezzel persze nem arra ösztönözlek, hogy fenyegesd meg őt, szó sincs ilyesmiről. Én csak azt mondom, hogy ha párod ilyen módon viselkedik, akkor jog van tudni azt is, hogy ez a bánásmódja mit okoz benned, és mit okoz a kapcsolatotoknak.
Az a személyes véleményem és meggyőződésem, hogy minden párkapcsolat szuper terepet biztosít a személyiség fejlődésére. Ha úgy döntesz, nem avatod be a párod abba, mit okoz ő neked, azzal megfosztod őt a fejlődési lehetőségeitől. Ezt a nézőpontot még sehol sem hallottam. Köszönöm, hogy erre rávilágítottál, Mónika. Szívesen. És mi a második javaslatod? A másik tanácsom párhatárokra vonatkozik. Beszélgettünk már az én határokról is, amiknek a hiánya nagyon sok konfliktus alapja lehet. Azonban a párhatárok is olyan fontosak, mint a személyes határaink. Ezek egyrészt attól védenek meg minket, hogy megszűnjünk individuum lenni a párunk mellett, másrészt azt segítik elő, hogy kevesebb bántó szó vagy cselekedet verjen éket közétek. Ha a párod féltékenykedik, és emiatt agresszívvé válik a megnyilvánulása, tehát kifejezi a kontrollálási szándékát, akkor egy nyugodt pillanatban ülj le vele beszélgetni. Mondd el számára, hogy milyen kalitkát érzel magad körül, és te milyen értékek mentén tervezted ezt a kapcsolatot vele. Aztán próbálj meg vele kölcsönös egyességre jutni, amiben helye van a te igényeidnek és az ő szükségletének is. Mind a két ötlet hasznosnak tűnik számomra. Kíváncsi lennék arra, hogy vajon mennyi pár jelöl ki, vagy egyáltalán tudatosítja magában a párhatárokat. Igen, ez megint egy olyan téma, Árpi, amiről hosszan el lehetne beszélgetni. Azonban eszembe jutott még valami a féltékenység kezeléséhez. Annyi időnk van még, hogy ezt is megosztanunk. Jól van, ennek örülök. Fontosnak tartom a megelőzést is, amit mind a két fél gyakorolhat, mégpedig úgy, hogy egyiken sem viselkednek úgy másokkal, ami halvány sejtelmet adhatna a megcsalás gondolatának. Tehát, ha elköteleződtél valaki mellett, akkor érdemes visszafogottan bánni a párod barátaival. Azaz ne csókolgass, ne ölelgesd őket, és semmiképp sem flörtölj velük. Záró gondolatom röviden összefoglalva a mértékletesség és a józanság. Hát azt is mondhatom, hogy a mai témával egy népbetegséget beszéltünk át. Viszont az is kiderült számomra, hogy miért jó dolog az, ha a problémánkkal egy szakembert keresünk meg. Hamarosan újabb témával jelentkezünk, tehát érdemes ezt továbbra is velünk tartani. A beszélgetést megtalálhatod a Szeged Mindenem YouTube csatornáján, vagy látogass el a Facebook oldalunkra. Mi búcsúzunk, a viszonthallásra!